Jöjjön egy kis ráadás kézilabda a Győr győzelme után. Jó estét kívánok mindenkinek. A Ferencváros és a Tertnesbergen a tegnapi első mérkőzés után ma a visszavágót is lejátsza a női kézilabda kek 8-at döntőjében. Ugye a norvég csapat lemondott a pályaválasztó jogáról, így aztán két egymást követő napon itt a budapesti Elek Gyula arénában lerendezik a párharcot. Ezen a mérkőzésen hivatalosan a Bergen a pályaválasztó, így aztán először a ferencvárosi játékosok érkeznek a pályára. Utolsóként jött Papné Szamoránszki Piroska, és pillanatokon belül érkeznek majd a norvégok, és ugye hát valóban nevezhetjük ráadásnak ezt a mai összecsapást, hiszen tegnap a magyar csapat azzal a 44-27-es sikerrel egyrészt eldöntötte a továbbjutást, másrészt azért jelezte a két csapat közti különbséget. A mérkőzés vége felé azért inkább már csak a védekezés, illetve a védekezésre már nem fektetett akkora hangsúlyt, mint a támadójátékra. A 44 lőtt gól azonban jelzi, hogy a támadások viszont tökéletesen sikerültek a magyar együttesnek. A Tertnesbergen, ugye ahogy azt már tegnap is elmondtam, negyedik a norvég bajnokságban. Egy helyet azért gyakorlatilag még előre lépett, de a Larvik teljesen érinthetetlen, és a Glasverket együttese is igencsak megerősödött a norvég pontvadászatban. Úgyhogy a harmadik helynél előbbre nagyon nincs út a Bergen számára, de hát azért láthatjuk, hogy játékerőben igencsak elmarad ezektől az együttesektől a bergeni csapat, amellyel ugye tavaly is találkozott a Ferencváros, akiknek ugyanezen szakaszában, és akkor is kettős győzelemmel jutott tovább. Reméljük, hogy ez most is így lesz majd. Utoljára 10 éve fordult elő egyébként, hogy a Ferencváros ellenfele lemondott a pályaválasztó jogáról, akkor a görög Artas ellen játszhatott hazai pályán két egymást követő napon a zöld-fehér együttes, és akkor meg lett a kettős győzelem egy 40-33-as és egy 44-21-es sikerrel, és hát hasonlóság, hogy akkor a görögökkel is találkozott egy évvel korábban a Fradi, és akkor viszont még utazott Görögországba, és hát így volt ez ugye tavaly is, amikor Norvégiában, Bergenben játszotta a visszavágót, de a norvégok akkor már érezték, hogy olyan nagyon sok esélyük nincsen, és a zöldfehéreknek olyan nagyon nem kellett győzködniük a mostani ellenfelet, hogy itt Budapesten legyen mind a két találkozó. Hát függetlenül azért van tétje a találkozónak, hiszen Elek Gábor 10 gólos győzelmet tűzött ki célul a csapat elé, úgyhogy a játékosoknak azért most is lesz majd miért küzdeniük. Láthattuk Fiedler Erikát és Pádár Ildikót gyakorlatilag minden hazai mérkőzésen. Itt vannak a korábbi klasszisok, ő pedig Tore Johannesen, a Tertnesbergen vezetőedzője, és a Bergen elnöksége is eljött természetesen erre a mérkőzésre, illetve erre a budapesti hétvégére. Na, hallgassuk azt a csata kiáltást. Szerda délelőtt. 2-3! Nem tudom, hogy ez a szerda délelőtt az mire vonatkozott, de a Bergen névsorát olvashatjuk. A fő hiányzó az izlandi válogatott Einarsdóttir. 10 játékos nevét láthatjuk itt, közülük 2 kapus. De hát mi ez ahhoz képest, hogy a Viborg tegnap ugye csere nélkül volt kénytelen végigjátszani a Larvik elleni BL középdöntőt. A végére a cserekapust már mezőnybe cserélték be a dánok. Tore Johannesennek tegnap azért ekkora problémája nem volt. Vérten orsolya nincs a névsorban. Tegnap belázasodott, így a tegnapi mérkőzést is kénytelen volt kihagyni. Ott vannak viszont a fiatalok, például Háfra Noémi vagy Faluvégi Dorottya. Vélhetően több lehetőséget kapnak majd ezen a mérkőzésen. Legalábbis Elek Gábor mindenképpen szándékozik nekik több esélyt adni. Szikora kezd a magyar kapuban. Lukács, Sós, Cifra, Tomori, Szucsánszki, illetve Tóth Melinda lesz a kezdő. 6-osunk, illetve 7-esünk ugye a kapussal együtt. És láthattuk a horvát játékvezetői párost, Tomislav Csindricset és Robert Gonzureget. Ők vezették egyébként tavaly nyáron a férfi ifjúsági Európa-bajnokság döntőjét, amelyen ugye a magyar válogatott is érdekelt volt. Vereséget szenvedtünk a franciáktól. Kékmezben a Tertnesbergen, és akkor a papíron hazai, de egyébként vendégcsapat kezdi
a mérkőzés. 44-27-ről folytatódik tehát a párharc. A továbbjutás miatt nincs izgulnivalónk. Reméljük, hogy az a 10 gólos különbség összejön, amelyet Elek Gábor kitűzött a csapat elé. Egy picit családiasabb a hangulat, mint a tegnapi mérkőzés, ettől függetlenül azért a buzdítás megvan a csapat számára. Nincsenek olyan sokan, mint a szombati összecsapáson. Szikora hárítja az első lövést, Skogrand próbálkozott. A tegnapi mérkőzés Tomasevics védte végig. Logikus döntés Elek Gábortól, hogy most Szikorának ad lehetőséget. Csárgalapos figyelmeztetés Gyülyegrénnek. A magyar csapat pedig 7 méteres lőhet. Tegnap 5-ből 3-at sikerült értékesíteni. Lukács Viktória volt az egyik, aki hibázott. Ő volt az egyetlen mezőnyjátékos Mészáros Reál kívül, aki a pályára lépők közül nem szerzett gólt. Na nézzük, hogy megtörik-e a jég. Ezt is kihagyja Lukács, vagy mondjuk úgy, hogy védi Davidsen a büntetőt. Jól érezte, hogy merre kell menni. Davidsennek tegnap nem sikerült hetest védenie. A váltótársa Olaussen hárította mind a kettőt. Szikora véd. Ezúttal Hagen lőtt balátlövő pozícióból. Tomori jön a labda a kapufáról. De tegnap a Bergen nagyjából 10 percig nem tudott a kapunkba találni. Gyakorlatilag az első pillanatokban eldőlt a mérkőzés. Most azonban a norvégok szerzik az első gólt. Hagen becsapja Lukácsot. 1-0. Cifra beálló a magyar csapatban ezúttal. Szamorászki pihenőt kap, Tomori pedig nagyon nagy gólt lő messziről. Tegnap a teljes második félidőt kihagyta Tomori Zsuzsa. Még mindig fáj a lövő karja, amely az Európa-bajnokságon sérült meg. Skogrand le a szélre. Nagyon szépen felhúzta a hosszú felsőbe Ligren. Kettő-egyes bergeni előny. Sós. Tomori. Most a kedvenc pozíciójában balátlövőként játszott Tomori Zsuzsa. És kiharcolja a második ferencvárosi 7 méterest, amelyet ezúttal Nerea Pena fog lőni. Mi az első számú büntetőzője a Fradinak ebben a szezonban. Nagyjából 80%-os hatékonysággal dobálta a 7 métereseket eddig. Egy picit javított most ezen az arányon. A Ferencváros legeredményesebb játékosa volt tegnap. Nerea Pena 11-szer talált a norvégok kapujába. Kiejtette a labdát Sivertsen. Szucsánszki. Sós. Lukács. Egészen kiugráltak a falból a norvégok. Ott azonban visszaállnak egy zártabb védekezésre. Lukács. Sós. Tomolira figyelnek már a szaggatottnál, egy kapufát lő Sós, aztán az ismétlésből már gól születik. Ment a saját kipattanója után Sós Viktória. És először vezet a Fradi. Hagen. Skogrand. Hagen átkeveredett most rossz kéz oldalra. Lead. Azt hiszem, hogy kicsúszott a kezéből a labda. Sós. Remek passz, gyors játék, és Cifra be is fejezi a támadást. 4-2.
Mészáros Reját láthatunk egy pillanatra a kispadon, és aztán Cifra gólja még egyszer. Tomori bejátszása volt a kulcs ennél a támadásnál. Skogrand. Szélsőbe futás Ligréntől, Hagen. Skogrand, egy szép védés ismét Szikorától, nincs meg a kipattanó. Lead. Hagen kezéből kicsúszik a labda, mehet tovább. Ligren, Liljegren, Skogrand, és véd újra a Szikora. A kapus teljesítményünkre tegnap sem lehetett panasz. Tomasevics 40% környéki teljesítményt nyújtott. Persze a védekezés is nagyban segített a szerb hálóőrnek. Ma Szikorán a sor. Skogrand. Hagen. Lead. Ligrén. Sok mozgás a támadásban, viszont kapura veszélytelen a Terpesbergen. Cucsászik a sárgát. Elérte a keresztbe futó norvég nyakát. Már nem ez volt a célja. Hagen. Lead. Feltették egyszer már a játékvezetők a kezüket. A sárgalap után ezt visszavonták. Most azonban megint érvényben a passzív jelzés. Skogrand, Hagen mellé puffantja. Cucsánszki, Tomori, Sós, nem jött tökéletesen az átadás, így aztán nem lehetett tovább húzni a szél irányába. Jöhet a támadás felállt fal ellen. Sós, Lukács fut be a másik oldalra, meg is kapja a labdát, és 7 méteres következik. Liddel ütközött nagyon keményen. Teljesen egyértelmű a belülvédekezés. És jön Pena ismételten. Nagyon magabiztosan hajtja végre ezt. A 7 méteres lövést is, 5-2 ezzel. Skogrand. Elvileg ő az ellenfél legveszélyesebb játékosa, de mindenképpen a leggólerősebb. Sivertsen be tudja pattintani Liljegrén. Ügyesen lefülelte az ejtést Szikora, mondjuk nem volt tökéletes a kivitelezés. Szucsánszki, és az a labda bizony belülről jött ki. A norvégok ezt másképp látták. De a hálótartó vas, amelyet eltalált Cucsánszki, zitai tamasításból jól látszik majd. Ez bizony gól. És még egyszer Szikora védése. Szólják a labdát a norvégok. Amikor felállt vala szemben kell támadniuk, akkor rengeteg a zavar. Itt pedig Tomor Zsuzsa lövése. És lent marad egy Dánia, egy norvég játékos Sivertsen.
Morival. Most le kell segíteni Sivertsent. Már csak a létszám miatt is óriási veszteség lenne a bergenieknek, hogyha nem tudná folytatni a játékot. Kettő mezőnyjátékos cseréje van az ellenfélnek. Tomori figyelte, hogy mi történik Sivertsennel. Egyelőre ápolják ott a kis padnál. Hagen. Skogrand. Folyamatosan keresik a beállót. A távoli lövések nem sikerültek itt az elején a Tertnesbergennek. Mostanában nem is nagyon próbálkoznak. Skogrand, de ő most közel megy. A szaggatotton belül ugrott fel, és megszerezte az első gólját. 8 perc után talált be ismét a Tertnesbergen. Tóth gyönyörűen először tudott beugrani a bal szélső, aki már a Jagodina elleni hazai mérkőzésen is nagyszerű teljesítményt nyújtott. Vérten Orsolyát helyettesíti gyakorlatilag. Tegnap Szartra kezdett, az ő helyére beállt, aztán Tóth. És ő az első számú a mai napon. Szokja ő is a légkör. Lukács, ma megtörik a jég, ő is gólt szerez. Ráfért Le Gábor, pacsizott is vele egyet, mikor közben futott vissza a szélső. A kapufára egy Ligren, és aztán ott is marad. Egyel kevesebben a norvégok, ezt ki lehetne használni. Nem vettük észre szerintem. Sós kezéből perdült ki a labda. A norvég vezetőedzőhöz jön ki a horvát játékvezető, itt a kép alján látható. Figyelmeztet egy norvégot. Ezért általában a norvágok szoktak vehemensebbek lenni. Most a norvégok meg szinte egyáltalán nem. Hilbi. Lead. A hosszú alsóba lövi. 4-8. Szucsánszki. Sós, Tomori. Lead védekezett keményen vele szemben. Sivertsen még mindig fekvőtest helyzetben. Ligren pedig próbálgatja bokáját, de bent van a pályán. Szucsánszki engedi talpról. Egy kidolgozott támadás. Hilbi. Ott maradt a lyuk a védekezésben. Végül is nem az egyszerű megoldást választották. Hilbi már maga is bevihette volna. Viszont Skogrand a biztosabb kezű játékos. És hát ez neki tökéletesen tiszta lövőhelyzet volt. Tomori. Sós lefordul, tegnap is csinált ilyet egyszer. Abból gól született, ebből most 7 méteres. Erre pedig cserél a Bergen. Olaussen érkezik a kapuba Davidsen helyett, miközben önök még a lassítást láthatják. Tegnap 2 7 méterest is megfogott Malin Lindahl Olaussen. Nézzük, Nerea Pena.
dobja. 3-ból 3. Csak 3 büntetőre érkezett a pályára a spanyol légiós, mégis ő egyelőre a mezőny legeredményesebb játékosa. Skogrand. Szikora, pontosan Lukácshoz üti, Tomori, Szucsánszki. Cifrának szerette volna betenni, vagy legalábbis bemutatta Szucsánszki. Aztán végül is elvették tőle a horvát játékvezetők. Hagen, ezt most nem gondolkodta túl, de akkor a legegyszerűbb kivitelezés a legjobb. A mérkőzés eleje sokkal szorosabb, mint a tegnapi találkozón. Akkor 8-0 után lőtte az első gólját a Ternesbergen. Sós, Tomori, bevédi Davidsen. Skogrand. Szucsánszki megrángatta rendesen Skograndot, 2 perc lesz, azt hiszem a jutalma, már el is indult lefelé a csapatkapitány. Az első kiállítás ma. Mit tudnak forban a norvégok? Mindjárt meglátjuk. Hagen. Hilbi. Skogrand. Lead kapja a labdát lent a szélen, és a kapufára egy. A lead irányítóból most jobb szélsővé vált azzal, hogy Sivertsen továbbra sem tud visszajönni. Hilbi került középre, a helyére. Viszonylag ritka a balkezes irányító a kézilabdában, lead ilyen. Nereá Pena pedig bent van a pályán most, mint ahogy megérkezett falu végi és Szarka is. Penának pedig megvan az első akciógólja. 11-6. Lilia Green most nem kapott olyan szoros őrzést. Mindjárt kevesebben vannak a zöldfehérek. A legrutinosabb bergeni játékos Lilia Green. Sós. Két szélsőjét cserélte le Elek Gábor, csak úgy, mint a tegnapi mérkőzésen. Faluvégi. Kovacsics Mónikának mindenképpen szeretett volna pihenőt adni erre a találkozóra a Ferencváros vezetőedzője, úgyhogy a jobb szélen Lukács és Faluvégi játsza majd véletlenül végig ezt a találkozót. És bent van Háfra Noémi is 45-össel, a labda pedig kikerül Ligrénhez. 8-11. Most valóban belenyúlt a csapatába. Elek Gábor, Mészáros Rea érkezik beállóba. Ami egyúttal azt is jelzi, hogy Szamoránszkinak sem nagyon oszlapott ma a Fradi vezetőedzője. Pena.
Áfra. Pena. Kapufán csattant a labda. Hilbi. Csak bemutatja a lövést. Hagen. Liljegren ezt is összeszedi, de hogy? Más kérdés, hogy egyrészt nem lőtte be, másrészt pedig belépett olyan területre, ahová nem lett volna szabad. Láthattuk a cipője orrát. Háfra, Mészáros. 8-12. Azért vele sem sűrűn fordul elő az az élmény, hogy betalál az ellenfél kapujába. Általában védekezésnél használja Elek Gábor is, meg Német András is a válogatottban. Tehát nem véletlenül 2014 legjobban védekező magyar kézilabdázójának választotta az MKS. Skogrand. Skogrand. Ligrén. Még zavar mutatkozik a Tertesbergennél, ezért valahogy megoldott a Hagen. Lényegrén a gólszerző, remek paszt kapott. Huszadik perc, és már 8 ferencvárosi játékos talált az ellenfél kapujába. Sós, Áfra, ő a 9. Tegnap szerezte élete első találatát a nemzetközi porondon, nincs még 17 éves Áfra Noémi. Ráadásul úgy lépett pályára a tegnapi mérkőzésen, hogy azt megelőzően az utánpótlás bajnokságban is játszott már egyet. Úgyhogy ez gyakorlatilag 32 órán belül a harmadik találkozója. Kilbi próbált egy váratlan húzni, Szikorát azonban nem sikerült meglepnie. Penarobog. Sós, nem tiszta lövő, ez egy falu végé azonban megoldja. Ő is feliratkozik. Elek Gábor pedig boldogan pacsiszhat a jobb szélsőivel eddig. Falu végé is egy rendkívül vagány játékos. Ezt ennél a helyzetnél is igazolta. Skogrand. Tovább. Skogrand, úgy nagyon magasra ment fel. Szikorának is összejön egy pehjes gól. David Zennek is volt egy hasonló a másik oldal, amit bevédett. Szikorának sem volt fogalma, hogy errefelé is pattog ez a labda. 10-14. Áfra le a szélre, remek játék, Szarka! Úgy tűnik, hogy mindenkivel szeretnének gólt levetni. Aki pályára lépett a mezőny játékosok közül, mindenki be is vette már legalább egyszer a Tertesbergen kapuját. Valahusszen érkezett Davidsen helyett, itt pedig Hagen. 11-15. Most csak halkan teszem hozzá, hogy a védekezés azért nem hasonlít a tegnapira. Nyilván jellegében is egy egészen más találkozó, mint az egy nappal korábbi. Nyitott védekezésre vált a Bergen. Legalábbis átmenetileg Háfra. Megvan a lövőkedv. Időt kér Tore Johannesen. 22,5 perc elteltével, hát ez mindenképpen haladás. Ahhoz képest, hogy tegnap alig 5 perc után már letette a T betűt a zsűri asztalra. Igen, kommer vi trekke på, som er flyttet etter de andre. Okay? Og,
man ligger på med de andra när det inte hon är med I spelet eller något. Okej? Okay? Kan man jobba med ljudspel också? Ja. Den värderingen som vi snackade om att flytta ner alla isha. Ta det valget, hvis vi hjälper upp så är det en ordentlig duell, en ordentlig tackling. Hvis det inte så går vi ner. Uppe så det fortsätter med spela, med kryssningsspelet och rullespelet hela vägen. Få chanser hela tiden. Men. Az a védekezésben, hogy a keresztmozgások bennál a zárásokat elfogadjuk. Ez az egyetlen egy probléma a védekezésben. Itt is beszorulsz és sáncolgat, ez a két ekkora ember. Ha el fog ugrálni, akkor legyen föl mind a két kéz. De ha nem haszatolgat a beállók, abban már nem fog bejátszani 7 méterről, odáig beengedjük, jó? Keresztmozgásokban elfogadjuk a zárásokat. Abban a pillanatban, hogyha ez nincsen, akkor jó lesz a védekezés, jó? Szari, hogy ennyire kiugrásnál a 2-3-as, ugye mint az előbb a passzúrnál, akkor te már nem maradj fönn, hanem gyere, próbáld meg ott a beálló elől elvinni a labát, jó? Nem a te hibád, mert ott a 3-asok rontottak, de próbálj meg visszasegíteni belőle, jó? Jó, csináld tovább, jó? A védekezésben kéne, és abból menjünk. Bátran kézilabdázzál, jó lesz az. Ugye ide, törte van a kapuba félmagas mellé, a lent is jó, meg fönt is jó, jó? Gyere, Kettáro! A zárásokat kell tehát valahogy megakadályozni a továbbiakban. Az ellenfélnél pedig hosszabb lefolyású támadásokat kért a vezetőedző. Valóban ez már csak a létszám miatt is indokolt a Bergennél. Skogrand kapattintja. 12-16. Egy ember hátrányban vagyunk. Végig Dorottya kapott 2 perces büntetést. Náfra! Nagyon nagy lendülettel beverekedte magát, és kiharcol egy büntetőt. Jöhet megint Pena. Négy góljából 3-at lőtt eddig 7 méteresből, most már 5-ből 4-et. Skogrand. Ilbi, azt most szépen megcsinálják, leúzták a szélre. Remek a befejezés is Ligréntől. Től 17-13, azért Szikora Melinda nincs olyan könnyű helyzetben, mint tegnap Tomasevics. Kevesebb segítséget kap a védekező játékosoktól. Pena, Lukács, bemegy! Kapus mellett eltette, de a kapufa mellett is. Feljöhet akár 3 gólra is a Bergen. Skogrand. Le a szélre. Lead. A kapufa éléről jött ki a labda. Huha, Liljegren összeszedte ott Lukács mellett. Jelen Gábor most szerintem nem dicsérte meg Lukács Viktóriát. Azt kérdés, hogy aztán Liljegren ezt hogy oldotta meg. De ott két ferencvárosi játékos között kiharcolta magának. Közben pedig Háfrag szerez gólt. 18-13. Megmutatni itt a felnőttek között. És az a mai mérkőzésen sincs másként. Hagen, jól érezte ezt most Szikora. Lukács pedig indul, jön Pena, ez gyönyörű játék. A legnagyobb tapsot eddig ez a gól kapta. 19-13, aztán jön gyorsan a válasz. Ezek a percek most egy picit a tegnapi végjátékra hasonlítanak.
amikor már nem törődött egyik csapat sem. Most gyakorlatilag itt az egész első fél időre elmondható. Kisztózással persze Sós. El. Csós hozza a labdát. Pena. Mészáros. A második gólja. Eléri a 20-at az első fél időben a Ferencváros, épp úgy, mint ahogy tegnap. Nincs hiba a támadásoknál. Visszajön Davidsen a Ternes kapujába. Hagen. Ilbi. Skogrand. Pena lépett oda. Skogrand. Gilliegré nem tudja megfogni. Szikora pedig próbált volna indítani, csak nem volt kit. Szarka. Náfra. Fagu végig inkább megáll. Ez a jó döntés. Sós. Ott a óriási tér. Sós beszaladt. Alaposan elszámolták magukat védekezésben most. Skogrand, gyönyörű védés is, látványos is Szikorától. Ide hozza a labdát. Áfra, ezt most nem tudja megfogni. Ennek Skogrand szabálytalansága az oka. Áfra. Mészáros. Pena. Áfra most középen. Neki irányító a pozíciója egyébként, de látható, hogy balátlövőként is remekül megállja a helyét. Szabad dobás. És magasban a bíró karja. Mert szerintem gyorsan be kell fejezni, mondjuk így. Pena. 22-14, hát neki nagyon megy a norvégok ellen mostanában. Tegnap 11-et lőtt, ma már 7-nél tart. Az Európa-bajnokságon pedig a döntőben 10 gólt lőtt a norvég válogatott ellen, a középdöntőben pedig 7-et. Más kérdés, hogy mind a két mérkőzést elveszítették a spanyolok. Hagen. 15-22. Első fél időnek. A lőtt gólok tekintetében nincs változás. Rendkívül eredményes Telek Gábor csapata a Ternes Bergen ellen. A kapott gólokon lehet azért javítani a második játék részre. Itt pedig Sivertsen, aki könnyen lehet, hogy ezen a mérkőzésen nem játszik már a továbbiakban. Ezebe bugyolát láb mindenképpen erre enged következtetni, ami azt jelenti, hogy még inkább megfogyatkozik a bergeni együttes, és hét mezőnyjátékossal kell majd végigjátszani a második fél időt. 22-15, tehát a szünetben jövünk nem sokára a folytatással. Minden lényeges adat a képernyőn, 22-15-re vezet a Ferencváros a Ternes Bergen ellen, és látható, hogy a védési hatékonyság ezen a mérkőzésen is eléri a 40%-ot a magyar csapat oldalán. Ez mindenképpen Szikora Melinda dicsérete, a másik oldalon az a 12% pedig jól jelzi, hogy rengeteg-rengeteg gólt kapott a bergeni együttes, itt pedig
A legeredményesebb játékosok Nerea Pena már 7 találatnál jár. A két mérkőzésen összesen 18-at lőtt eddig, és 30 perc még hátra van. Bár Pena nincs ott most jelen pillanatban a pályán. Nagy valószínűséggel elosztják a fél időket Szucsánszki Zitával, úgyhogy a játékrész második felében várható majd Pena érkezése. Tomori ott van, Sós is, Lukács is, illetve Tóth Melinda. Úgyhogy gyakorlatilag a kezdő sorával áll fel Elek Gábor itt a második félidő elején is. Nagyon úgy néz ki, hogy remek mérleggel zárják a magyar csapatok ezt a hétvégét. Egyetlen egy csapatunk szenvedett vereséget a nemzetközi porondon, ez pedig a Dunaújváros, amely az igencsak megerősödő, méghozzá minden tekintetben anyagilag, illetve játékos keretében is megerősödő Rostov Don otthonában szenvedett 28-19-es vereséget az EHF kupában. Ugye a Siófok tegnap legyőzte a Hipót itt a Kekben. A Fradi kettős győzelemmel juthat tovább, és a Győr is nyert 8 góllal a Bajnokok Ligájában, a Nagybánya otthonában. Úgyhogy ez azért így összességében mindenképpen pozitív. Tomori, mekkora gól! Csodásan kezdődik a második félidő. Tényleg a balát lövő az igazi pozíciója, már mondjuk jobbról is lőtt már ehhez hasonlókat, nem is egyet. 23-15. Hagen. Skogrand. Kicsúszott a labda Liljegren kezéből. Kilby. Hagen. Vissza tudott még nyúlni Szikora, ez így bravúr. Tomori pedig már is jön. Egy pillanatra megtorpan. És akkor most megy mindenki a helyére. Nagyon nem kell idegeskednie Elek Gábornak. Ez még ennél nehezebb mérkőzése is a Fradinak itt a Kekben. Szucsánszki lehet tovább. Nincs semmiféle ítélet. Hagen. Kilby. Övé lett a karmesteri pálca, most már gyaníthatóan a mérkőzés végéig. Skogrand. Az első norvég gól a második fél időben. Tomori. Védi Davidsen a lövését. Hagent hívja ki magához Tore Johannesen, és ad neki utasításokat. Egyelőre 5 mezőnyjátékos a Bergennél, és aztán most jön vissza Hagen. Szájról szájra terjed az információ és a taktikai utasítás. Skogrand. Nagyon nagy ötleset Hagen. Levert a kobakját. Jújjújjúj. Szerencsére tudott azért tompítani az esésén. Fent a bírók keze közben Hagen. Skogrand. Gyenge bejátszás volt. Szucsánszki. Sós. Tomori. Tóth indul keresztbe zárni. Szucsánszki. 24-16. Mint a szerű lövés, nagyon szépen felment jó magasra Szucsánszki Zita.
Hagen. Picit sok volt ez, ráadásul bele is ment Tomorival. Lukács Zitzerben. Plusz 9. Közelít a 10-es határ felé a Ferencváros. Elkezdtek rászámolni a ferencvárosi szurkolók, ezt általában 10-nél szokták. Szerintem útközben jöttek rá, hogy ez még nincs annyi. De lehet hamarosan. Hilbi, kapufa, Lilje Green! Bravo, Szikora Melinda! A meccs jelenete. Ezt már most odaadnám neki. De látványos védés volt. Tomori. Szucsánszki. Tomori, ez neki tiszta lövő helyzetbe a léc alá. Megvan a plusz 10. Tomori 4 gólos. Lilje Green ennyire nem tud megnyúlni, de azért nem, mert Lukács Viktória szabálytalankodik vele szemben. A harmadik ferencvárosi kiállítás. Ember előnyben még nem játszott a magyar csapat ma. Skogrand, Hilbi. Hilbi, Skogrand, csak találtak egy üres embert. Lead. Hilbi maradt lent a földön. Szucsánszkival ütközött. Ott. Ezt még magával is rántott a Szucsánszki. Az esés közben. A harmadik fordulóban összesítésben 31 góllal győzte le a Jagodinát, a Fradi, miközben még egyszer az iménti hatalmas szikoravédés. Szóval 31 gól volt összesítésben a két együttes között. Itt most egyelőre 26-nál tartunk. De bármennyi is lesz a különbség, az biztos, hogy két nagyon egyértelmű továbbjutás a Ferencváros részéről ismételten bizonyítja az a csapat, hogy nem ebben a sorozatban lenne a helye, de ha már itt van, akkor ezt viszont jól lenne megnyerni, vagy legalábbis eljutni egészen a végjátékig. Szucsánszki. Hilbi. Skogrand. Remek a blokk. Nem sok sáncot láttunk eddig ma. A védekezés magas iskolája ez a mérkőzés. Hilbi. Lead. Ugyanoda lövi, mint az előzőt, ezért bosszankodik Szikora. Oda nyúlt még egy picit Tóth, de jobban nem mert, mert ebből is 2 perc lett volna. Előre jönnek egészen a szaggatottig a norvégok. Újfajta védekezés. Tomori. A sok mozgással ezt lehet ellensúlyozni. Szucsánszki.
Hozzáért még David Zellával, de neki nem jött össze az, ami Sikorának, igen, a másik oldalon. Skogrand. Ez is 2 perc. Kétkezős lökés. Cifra. Tegnap kétszer állították ki. Majd eddig ez az első. Skogrand pedig 5 gólos. Az előző körben 17-et lőtt összesen a két mérkőzésen, az ugyancsak Norvég Norsrand Oszlónak. 2 győzelemmel lépett tovább akkor a Tertensbergen. Szerintem lőtték egy picit falu végét, de lehet tovább a játék. A falu végé is kap egy 2 percet. Belecsimpaszkodott Hagenbe. Falubégi Dorottyának a második kiállítása. Ezeknek a fiatal játékosoknak azért majd még a védekezésen csiszolniuk kell természetesen, és nem csak a védekezésen. 2 ember előnyben pedig gyorsan gólt szerez a Bergen. Hagen fut versenyt Skograndal, a legeredményesebb bergeni játékos címért. Hogy ez jelent bármit is. Tóth. 1 percig csak 0 mezőny játékos még a Ferencvárosban. Tomori. Sós. Így jön a labda a kapufáról, szabad dobás. Szép lett volna 4 emberrel gólt szerezni 6 ellen. Sőt, 7 ellen, ugye, ha a kapust is belevesszük. Pattan a labda Tóth kezéből, jöhet a Bergen. A Lead vezetgeti a labdát le a szélre. Cikora! Nincs újabb gól. Ligrén ugrott be. Viszonylag nagy területe volt. Cikora most jól érezte, hová jöhet a labda. Sós. Egy ember visszajöhet, ez Lukács. Tóth megy bele. Skogrand le a szélre. Lead maga biztosan lő a szélről is. Valószínűleg nem először került oda. Minden egyes beugrásnál határozott elképzelései vannak. 28-21. Meg vagyunk létszámban, Cifra is visszajött. Tomori észrevette, hogy bizonyítan lehet indulni. Hallgasson a játékvezetőnek valamit. Fény utána nyúltak, ott. Ezért is lehetett volna ítélni valamit, más kérdés, egy ilyen mérkőzésen, ilyen különbségnél. Biztos, hogy érdemes reklamálni, bár nyilván minden játékosnak a saját testi épsége a legfontosabb. Szucsánszki, Tomori, Skogrand blokkolja, a labda a norvégoké. Szucsánszki, bravo! A közönség általában a gólokat tapsolja. Most szintén volt mit ezúttal védekezésben. Ligrén, és megint Szikora. Lukács. Thank you.
Tomori. Szucsánszki is 5 gólos Tomori Zsuzsához hasonlóan. 30-21. Tomori. Sós. Tomori. Utána szerintem edzésen nyúlt így a labda után. Akkor is azért, mert ez volt a feladat. Lead. Belépett. Szucsánszki. Tomori. Tóth helyzetben. Lehúzza Davidsen. Szikora. Hagen Zitzerben ugorhatom be. Sós most már. Nem lehet azt mondani, hogy kidolgozott támadás végén lőtt el a labdát. Szarka melegít. Gyalíthatóan jönnek majd a cserék hamarosan megint. Itt pedig még egyszer. Nem sokon múlt, de valóban Lead lába rajta volt a vonalon. Skogrand. Időkérés. Méghozzá a norvégoknál értelemszerűen, hiszen náluk a labda. 30-21, és negyed óra van még hátra a mérkőzésből. Marie Måler, Öpo, kom fram, gör det. Vi har kvarter på oss nu. Möter ett kanonbott lag. Framåt var det bra, vi kommer att sitta i chansen imorgon. Bakom oss får vi jobba i Forsvare, Jansson. Vad tuff är du är, så får vi bryta. Och så brant mellan en och två där i sted. Stå upp, inte gör sån. Att du slapp igång i pausen. Kom, kom igen. Forsvare, hjälp på honom här. Kom igen då. Kvarter igen, öv. Az, hogy nem mehetsz ki, az nem jelenti azt, hogy átsorogsz, érted, mint a szöglet cászlott a sarokba. Tehát én azt kértem, hogy ne menjünk ki 13 méterre. Jó? Tehát ha megtámadja, akkor gyere ki előre nyugodtan. Tehát ilyen 8-9, de most már mindegy, mert cserélünk. Jó? Tehát a, jön a futó. De azt kértem, hogy nem veszünk ki ember 13-14 méteren, hanem azt kértem, hogy akkor maradj előtte, jó? Maradj előtte, de 8-9 méteren, oké? Okay? Figyelj ide! Kitaláltunk ilyen iszajt extra lerohanásokat, hogy a show szervezi a lerohanásunkat. Nem feltétlenül a legjobb ötlet, jó? Nem feltétlenül a legjobb ötlet. Egy ilyen helyzetben, ha letámadják itt most a Nere lesz bal kettőbe, akkor menjen le a Szarihoz, és abból egy befelé húzásban Nere meg tartsa átul az ember. Cserélünk, Nere? Cserélünk, igen, szóltam. Na, gyerünk, megcsináljuk a cserét. Gyerünk, csajok, gyerünk! Gyerünk, próbáljuk meg, jó? Kettő, három! Megtörténtek a cserék, egyedül Sós maradt a pályán. Faluvégi, Mészáros, Háfra, Szarka és Pena még ott mellette. És beléptünk az utolsó negyed órába. Szikora! Elakad benne a labda. Háfra pedig mehet. Pena! Sikerült a tovább tett labda. Visszafut át ez a vigyel Sóstól, csak rossz helyre ütötte.
Nyilbi. Az erő volt igazából a lényeg. Helyezte túl ezt a labdát. Sós. Fenán, na az gyönyörű passz. Szarka. Az is különbségek a bejátszások között is, bár ez most így sikeres Skograntól. Ligrén futott be a szélről. 31-22. 6 mozgunk a 10 gól határán. Mészáros! Gyönyörű volt, egy lekapta a levegőből, és aztán még le is fordult. A harmadik gólja. Na, 22-22. Kogrand. Kipasszolják a labdát. Egy hosszú indítás, ami tökéletes, falu végé. Ez is végre egy tapsot érdemlő jelenet sor. Mert meglátta, hogy falu végé indul, és tökéletesen a kezébe is varázsolta a labdát. Lilia Green. Szabadobás természetesen. Cikora is hozza a védéseket. Nem is akármilyeneket vár, itt most ráesett volna a kezére. Az arca némi fájdalmat sugárzott. Tizenkilencedik perc a második fél időben. Ez a győzelem sincs veszélyben. Hilbi. Hagen. Hilbi indult kétszer. Háfra. Bená. Szabad dobás. Napra, Pena, falu végi, egy picit éles volt a szög, de így is megoldotta. A Ferencvárosban az utánpótlás nevelés nagyon is rendben van, ezt láthatjuk most is, ezt megerősíti ez a mérkőzés is. Napra és falu végi is remek teljesítményt nyújt. Hát addig, amíg Pádár Ildikó, vagy éppen Fiedler Erika, akik itt vannak a mérkőzésen, ők dolgoznak a Fradi utánpótlásában, addig persze, hogy jó kezekben vannak a gyerekek. Hilbi tovább. Egy ejtés. Jön a kapufáról. Magára húzott két embert. Hogy Szarka belépett a hatoson belülre, és aztán még kevés is találja a kapust. Ez
gyönyörűen magára vonta a két norvég védőt penált. Ezt a lövő helyzetet teremtve ezzel szarkálnak. Épp pedig Lidrén ejtése. A Vidzel úgy tűnik, hogy rendben. Egy továbbjutón pedig már van a kupa győztesek Európa kupájában. Nagyon érdekesen alakult a Podravka Koprivnica és az Venyigorod párharca. Mind a két találkozott Kaproncán rendezték Horvátországban, az Zvezda ugyanúgy lemondott a pályaválasztó jogáról, mint ahogy itt a Bergen, de nyilván más okokból. 24-21-re nyert az első mérkőzést a Zvezda, és 28-25-re a másodikat a Podravka, így aztán összesítésben döntetlen született. Viszont a Zvezda Zvenyigorod azon a meccs előtte a több gólt, amikor papíron is vendégcsapat volt, de nekem belül gólra jutott tovább végül az orosz együttes. Penált! Egy biztos tovább jutunk, tehát már van. És szűk 10 perc múlva meg lesz hivatalosan a második is. Pena 8 gólos. Visszajött eredeti pozíciójába. A papírforma alapján a Midtjylland, a Bjarnsen Trondheim, a francia Fleury, a lengyel Lublin, és ugye az Zvezda Zvenyigorod, valamint a Ferencváros. Ott lesz a legjobb 8 között. A Lokomotiv, a Zágráb és a Blomberg pedig majd a jövő hétvégén játssza le mind a két mérkőzést Németországban. Lead. Lelőbb középről lőtt gólt most a szélről. Lehet, hogy ma ő lesz a legeredményesebb Bergen játékos. Ez volt a 6. gólja. A második fél időben szorta meg magát. Igazán hátra! Lent marad aztán sajnos. Mészáros kérdezte meg, hogy rendben van-e, aztán falu végig is oda megy. Dr. Pavlik Attila, illetve Pajs Péter érkezett segíteni. És még mindig egy kis ellátásra szorul Háfra Noémi. Próbálgatja a lábát, hogy tűnik, hogy tudja folytatni. Ő pedig Sivertsent kezelték. Ő még az első fél időben sérült meg. Hilbi. Lilje Green, Skogrand, keményebb most a Fradi védekezése itt az utóbbi percekben, mint korábban, Skogrand, Szikora. A sarcsere jót tett, hátul mindenképpen a Fradinak, Szikora pedig már 45%-on. Sós. El lehet érni ma is akár a 40 gólt. Szkográd elejti a labdát, ki lesz végül a Ferencvárosé.
perc még a végig. Háfra. Sós. Mészáros. Háfra. Kapottál Davidsen. Hágen átlövés gólját láttuk. A Bergen hozza nagyjából a tegnapi szintjét. Nagyjából hasonló végeredmény születhet ma is, mint az első találkozón. Azt jól jósolta meg Elek Gábor, hogy valószínűleg azt a 44 gólt nem lövi meg még egyszer a Ferencváros, bár ott azért közelített egy picit ehhez. Szarka. Hogy nagyon sokan nem fog elmaradni, az biztos. Valamivel még az edzőt is meg lehet lepni. Hilbi. Skogranda. Szikora. A labda pedig most megvan. Faludégi csípte el. Hátra és Mészáros játszanak össze. Sós. Sós bevegy és be is fejezi. Remek egyéni alakítás. Sós Viktóriának ez az igazi erőssége. Mi volt cselez, hogyha egyen-egyezni tud, mert a szaggatotton belül, akkor abból sokszor tud magának kialakítani tiszta lövő helyzetet. 39-25. Hilbi, Sograndi, mert csak hozzáérni tudott Szikora. Sőt, hozzáérni sem. Elsőre nekem úgy tűnt. Áfra. Pena hozza. Megint. Ez is gól. Hátra Noémi lövi a 40-et. És nem úszta meg 2 perces kiállítás nélkül a Bergen ezt a mérkőzést. Skogrand gondoskodott róla. A végén egyszer. Ebben előnyben is játszhat végül a Ferencváros. Összeszedi. Lehet menni előnyben. Háfra élvezi a játékot, ez látszik rajta, de ugyanez elmondható Faluvégiről is. Pena. Szarka, gyönyörűen. 41-26. Pena kiválóan osztogat. Csak a gól szerzésből veszi ki a részét. A többieket is kiszolgálja. Szarka pedig hibátlanul lő. Hagel. Hilbi. Lead. Jól mondják a szurkolók, a győzelem a Ferencvárosé, de ezt sejteni lehetett már akkor, amikor a Bergen lemondott a pályaválasztói jogáról, hiszen ennek azért, ahogy azt tegnap Elek Gábor is mondta itt az interjúban, hogy
nincs igazán jó üzenete a játékosok felé, de hát nyilván a norvégok már a sorsolás pillanatában tudták, hogy itt nem lesz esélyük tovább jutni. Pena, Vét Davidsen. És elkezdődik pillanatokon belül az utolsó perc. Soha 60 másodperc pedig úgy tűnik, hogy vastag kíséretében telik el. Nem csak a továbbjutást lehet itt ünnepelni most, hanem azt, hogy kétszer is 40 gól fölé jut a Ferencváros. Mert hát összességében azért az, hogy bejut a legjobb 8 közé a kegben, az Öltehér együttes az egyelő a papírformával, és gyakorlatilag elvárható is volt a csapattól. Ettől függetlenül itt a második mérkőzést sem lazsálta el a magyar együttes, ez pedig mindenképpen dicséretes. Ezt is megnyerte több mint 10 góllal. Itt a vége, 41-26-tal zárul a találkozó, ami azt is jelenti, hogy összesítésben 85-53 a vége. 32 góllal bizonyult jobbnak Telek Gábor együttese a Tertes Bergennél, és ott lesz a negyeddöntőben. Várhatja majd a sorsolást, és a Bergennél nehezebb ellenfelet, mert hogy vélhetően azért egy erősebb rivális következik majd. Ugye itt már nem lesz kiemelés, tehát akár a Midtjylland is következhet, épp úgy, mint hogy a Viborgba belefutott a Fradi egy évvel ezelőtt. De azért reméljük, hogy a dánokkal csak a végén találkozunk majd, az lenne, én azt gondolom, az igazi lezárása ennek a sorozatnak. És akkor ugye ne felejtkezzünk meg még a Siófokról sem, amely szintén versenyben van a továbbjutásért. A jövő héten a Hipó ellen játsza majd a visszavágót 5 gólos előnyről Ausztriában. Szikora Melinda pedig 47%-kal zárta, hogy azt ott a második sorban láthatják. Az Öltfejér csapattal találkozunk tehát a folytatásban. Ott lesz a Kek negyed döntőjében. Én ezzel köszönöm szépen a figyelmüket. A magyar csapatok remekül teljesítettek ma a nemzetközi parandom viszontlátásra.